Nyomod, nyomod! Gyerünk, Gergő! Gyerünk! Hajrá! Gyerünk, hajrá! Gyerünk, Tomi! Gyerünk, Tomi, nyomjad, rakjad! Meg, Peti! Apuka, könnyed! Gyerünk, Józsi! Add el! Hajrá! Laci, fogd meg a farit! Hajrá, tesó! Fogd meg! Gyerünk, Laci, gyerünk! Amúgy azon gondolok, hogy te végig fogsz futni az egészet. Gyerünk, Gergő, nyomjad! Fari kijárt. Gyerünk, Tomi! Hajrá! Kapd el! Hajrá, Józsi, hajrá, Peti, hajrá, Gyerünk, Peti! Józsi, gyerünk, Peti! Gyerünk, Józsi! Nyomjad, Levi, fogd meg őket! Hajrá, rácsok el oda! Béna. Nyomjad, tesó! Gyerünk, Laci! Gyerünk, Laci! Gyerünk, Laci! Gyerünk, kapd el!